férjünk előtt, nincs kedvem pesgőzni, kedves Trocsány és kedves Orbán, kedves Rogán Tóni. Keresem. Jó, elhúztátok a népnótáját, de... Elég. Elég volt. Fűnő, kinő a fű. Én sem kívánok sem pesgődni, sem örülni, hanem szégyeljék magukat ezek a mocskok, akik ide juttatták az országot. Nem örülök, és így pesgődöm. Lehet, hogy egyszer járulékos veszteség lesz belőle. Miniszterelnök úr azt mondta, hogy pesgőzünk, hogy örülünk, hát nem örülünk. Szégyelje magát. Nem örülök, nem pesgőzök, inkább a fejetekbe ünteném. Majd akkor fogunk pesgőzni, ha ezt a csaló, mocskos bandát elsodott. Addig pedig... Nem örülök, nem pesgőzök, évekig bíztam benne, hogy megoldjátok a kérdést. Annyira nem örülök, hogy rögtön be is pereltem a bankomat, hogy meghallottam a kérdést. Nem örülök, nem pesgőzök, rohadékok vagytok. Nem csak az emberek házát akarjátok elvenni, hanem még az ennivalót is meg akarjátok tiltani, hogy megteremelje magának. Remélem, hogy szép mentattal megtömök. A bankmentés történés nem adjuk neki. Nem örülök, nem pesgőzök. Én sem tudok örülni, és nem tudok pesgőzni. Valaki? Bárhogy is parancsolt a királyunk, nem örülök, nem pesgőzök. A károsultak nem örülnek, nem pesgőznek. Nem örülünk, nem pesgőzünk. Nőjön meg a tolótok! Mocskok! Nem örülünk, nem pesgőzünk, mert nincsen miért. Majd ha megoldódik a devizahitel, akkor majd pesgőzünk. Oké, akkor meg volt a nem örülés, nem pesgőzés.